Cégünket 1995-ben alapítottuk. Most 30 fővel tevékenykedünk. Nekünk a célunk akkor is az volt, hogy az autóiparban tevékenykedő beszállító cégek részére készítsünk speciális szerszámokat, készülékeket, mérőeszközöket. A Kettervel a legutóbbi Magtech kiállításon találkoztunk, akkor kezdtünk el beszélgetni, hogyan tudnánk együttműködni, és ekkor vetődött fel, hogy nekünk korábban volt egy kutatásfejlesztési projektünk, ahol meghajtott szerszámtartókat terveztünk és gyártottunk a NC esztergák használatához, és itt volt nekünk olyan problémánk, amit nagyon nehezen tudtunk megoldani, hogy a terhelés során felvetődő hőmérsékletváltozásokat, nyomatékokat meg kellene határozni. Ezt ilyen hagyományos módszerekkel nagyon nehéz lett volna, és ekkor a Ketterv nekünk erre vállalkozott, hogy ő ezt szimulálja. A feladatot kiadtuk a Kettervnek, akkor szépen én kollégáim és a Ketterv mérnökei leültek, egyeztették pontosan az alkatrésznek a kialakítását, mik az igények, amit mi szeretnénk megkapni. Kaptunk olyan eredményeket, amit ugye később a tervezés során felhasználtunk és módosítottuk a csapágyazási rendszeren, hogy sokkal stabilabb, tartósabb eszközöket tudjunk adni a vevőinknek. Valószínű, hogy későbbiek folyamán is, amikor hasonló kutatásfejlesztési pályázaton részt veszünk és ha nyerünk, akkor mindenképpen igénybe veszük ezt a szolgáltatást, mert nagyon sok olyan munkát le tud venni rólunk, amit itthon nagyon nehezen tudnánk csak megvalósítani.